Sziasztok, kedves hallgatók! Itt vagyunk az Okos Otthon Guru műhelyében, és a mai alkalommal nagyon szakmázni fogunk. Itt ül velem Láng Tamás, illetve Halmos Gyula, a Jabune Solution és a Jabune Home képviseletében. Sziasztok! Hellosztok, köszönjük szépen Péter a meghívást. Sziasztok! Én meg Zsák Péter vagyok. Sziasztok! A mai alkalommal arról fogunk beszélgetni, hogy épületautomatizálás, okos otthon, hogy kerül ez a hotelek közelébe. Tartsatok velünk! Itt jön a szignál. Szignál! Tourette percek! Az nincs meg? Premier League. Nagyon rossz amúgy. Jó. Szóval, hotelek, okos otthon, épületautomatizálás, hogy jöttök itt a képbe? Szeretnék kezdeni, Gyula? Tomi már benne van a képből, hadd kezdje ő. Ez kiváló hír. Jó, úgy néz ki a történet, hogy ugye aki követett minket már így az elmúlt időszakban, vagy legalábbis hallott a Jabunéról, legtöbbször lakossági vonalon látott minket. Viszont az van, hogy jött egy lehetőség, mégpedig a Danubius hotellánc keretében, hogy hotelszobák okosításával foglalkozzunk. És akkor, amikor megszületett ez az ötlet, ez 2 évvel ezelőtt történt, akkor megmondom őszintén, hogy nem feltétlenül értettük még, hogy mire lenne pontosan szükség, de mondtuk, hogy persze, vágjunk bele, ugye azért ez, hogy mondjam, jelzi a cégünk filozófiáját, hogy bármit is kipróbálunk, csak hogy legyen izgalmas. És akkor ugye elkezdődött a projekt, és azt láttuk, hogy, és majd erre szeretnénk felépíteni a mai beszélgetést, hogy nem az a cél, vagy nem az volt a célunk, hogy a szobáknál a kényelmi funkciókat növeljük, nem a vendég felé van ez az épület, vezérlés, épület, automatizáció és szobai okosítás, hanem magának az üzemeltetésnek, magának a hotelnak. Miért? Mert ugye ezáltal lehet növelni az üzemeltetésnek a minőségét, csökkenteni a hibáknak a számát, és hova tovább ugye energiát spórolni. És akkor erre lett felépítve egy igen komoly projekt, így most konkrétan benne is vagyunk a második ütemnek a záró akkordjában. Egy több milliárdos projektről beszélünk, tehát itt egy komoly felelősségi kört is kaptunk ezzel. Gyula, szeretnél hozzátenni ezen a ponton valamit, vagy folytassam a monológot? Nem, tehát teljesen igaz, amit a Tamás mondott. Nyilvánvalóan egy hotelprojekt az teljesen más megközelítést igényel, mint egy végfelhasználói, vagy akár ipari. Ugye itt a hotelnél, ami extra nehezítés, hogy nagyon szűkek a határidők, a csúszás, minden egyes csúszás az igazából pénzkiesés a hotelnek, ezt tudomásul kell venni, ezt meg kell értenünk nekünk is. Szezonális, ugye, és nyilvánvalóan ezek a hotel felújítások, ezek az év adott szakában az úgynevezett uborka szezonban futnak általában, és ahogy jön ugye a jó idő, ahogy jön a konferencia szezon, ahogy jön a nyaralási szezon, úgy ugye egyre fogy a türelme a hotelnek is a csúszásokkal kapcsolatban, hiszen minden egyes nap egy elégetett pénzkiesés. Tehát ilyen szempontból ez egy rendkívül feszített környezet, szerintem sokkal feszítettebb, mint akár egy társasházi telepítés, ahol ugye előfordul, hogy csúszik az építkezés, nyilvánvalóan ott is van kötbér, és stb., de ott még sincs az, hogy például ti dolgoztok az 5.-6. emeleten, de igazából az 1-2-3-on meg ott vannak a vendégek. Tehát, hogy oda kell figyelni arra, hogy a vendégeket se zavarjuk, oda kell figyelni, hogy a hotel megítélése ne romoljon azáltal, hogy mi ott dolgozunk. Ilyen szempontból úgy gondolom, hogy amúgy a mi területünk az aránylag tiszta munka, tehát legtöbb esetben laptopokkal mászkálunk, de nyilvánvalóan fiatalabb korosztály vagyunk, kicsit flexibilisebben éljük ezeket a dolgokat, ez egyesek szemébe lejöhet úgy, hogy egy kicsit ilyen fesztiválos hangulatban dolgozunk, de ez nem igaz, tehát rendkívül komolyan és professzionálisan állunk ehhez, de nyilvánvalóan egy kis megszakítás van a hotel életében, amikor mi ott laptoppal megyünk. Ezen gondolkodtunk is,
ugye amikor a vendég hibát bejelent, és azt látja, hogy valaki laptoppal jön, tehát hogy ez a modern villanyszerelő, hogy most már nem a fázisceruzát nézegetjük, hanem fél pillanat nem működik a dugaj, már nézem is a felületen, szóval... De majd kell egy ilyen ruhát szerezni magunknak, mint az üzemeltetőknek, ugye ez a kantáros, sokzsebes gatya, és belerakjuk a telefont, a laptopot, a tabletet, és akkor... Igen, tehát valahogy. Egy kicsit más megközelítésre. Ugye alapvetően ugye maga a rendszer az szerintünk viszonylag egy egyedi megközelítés. Tehát ez úgy néz ki, hogy minden szobának ugye van egy lokális vezérlése, pont azért, hogyha bármi történik, tehát leszakad a hálózat többi része, akkor is ugye az alapvető funkcionalitások működjenek. Alapvető funkcionalitások alatt itt beszélünk fenkolyvezérlésről, világításvezérlésről, hűtő, tévé, törölközőszárító, erről majd szerintem sztorizhatunk is egy jót, mert a törcsi szárító az egy igen kardinális pontja a hotel mindennapi életének. És akkor ezek az eszközök ugye Z-Wave-en kommunikálnak egy ilyen mini központtal, és akkor a mini központok pedig LAN-on vagy Wi-Fi-n, ez attól függ, hogy éppen melyik hotelről beszélünk, egy általunk biztosított központi keretrendszeren keresztül manifestálódik. Ugye nyilván ugye mert Yabune, akkor Home Assistantot használunk, mert hát mi mást használnánk. Meg egy alapból próbálunk open source megoldásokra hagyatkozni, ennek több oka is van. Egyrészt mert hiszünk a közösség erejébe, kettő meg nagyon sokszor olyan szituációkba esünk, amikor módosítanunk kell, alkalmazkodnunk kell a megrendelő igényeihez, és ha itt egy fix eszköztárral dolgoznánk, egy fix gyártó megoldásával, akkor nagyon lelimitálnánk magunkat, és fejlesztőként nem tudnánk belenyúlni. Így viszont igen, van egyfajta stresszfaktor, hogy meg kell oldani, viszont a jó oldala ennek az egésznek az, hogy bármilyen kihívást gördít elénk az élet, és majd erről is beszélhetünk, hogy... Szerintem itt be is hozhatunk egy sztorit példának okáért, csak az, hogy pont most volt egy olyan, hogy az egyik hotelnél jelezték, hogy arra van igényünk, hogy a világítás, ugye a legtöbb helyen úgy történik ez, hogy bemész a hotelszobába, benyomod a kártyát, és akkor minden felkapcsol, amit az előző vendég felkapcsolva hagyott. Na most volt egy ilyen igényünk hétfőn, érkezett be, hogy ugyan legyen már az megcsinálva, hogy amikor kihúzza a kártyát a vendég, és mondjuk eltelt 5 perc, akkor minden világítás legyen visszaállítva alaphelyzetbe, vagyis kikapcsolt állapotban. Magyarán szólva, amikor megjön az új vendég, vagy az eredeti vendég, akkor ne kapcsoljon fel az a világítás, ami korábban úgy lett hagyva. Nyilván ennek energiaspórolás a fő célja, tehát annélkül, hogy különösebben ugye rontanánk a vendégélményt, és amire ki akarjuk adni, hogy ezt mondjuk egy hétfői napon jelezte a hotel, hogy erre szüksége van. Szerdain, de igen. De ezt a hallgatók úgyse tudják, hogy de legyen szerda, hogy a hitelességért. De szerdán jelezte ezt, és péntekre kész volt. Tehát, hogy ez a fajta flexibilitás az, amit a Gyula itt felhozott, mint egy... Tehát ugye nem kell a gyártóhoz elfutnunk, nem kell egy külön programozót bevonnunk, stb., hanem ezt ugye házon belül megvan a kompetencia. És 100 szobára. Tehát egyszer kell megcsinálni, de akkor 100 szobára ilyen ütemben működik. Uh-huh. És amúgy itt szeretnék egy ilyen kiszólást arra, hogy amúgy az a rendszer, amit megálmodtunk körülbelül 1,5-2 éve, egy Kubernetes alapú úgynevezett Edge Cloud, szép magyarosan, a Home Assistant segítségével. Felhőszéle. Igen, hogy ez a megoldás látszik, hogy fenntartható, látszik, hogy meg tudja oldani azokat a problémákat, amire kitaláltuk. Nyilvánvalóan itt is volt több iteráció, refaktor, stb., amivel javítottuk a rendszert. Nyilván 51 szobával kezdtük. Az 51 szobában nagyon sokat tanultunk. Annak a tanulságnak nagy részét behoztuk itt a második fázisba, és hogy csak lássák a hallgatók ezt a skálát. Hallják. Az 51 szobából, ha minden jól megy, és átadjuk a második fázis ütemeit, akkor majd 400 szobára duzzadunk, és ez azt is jelenti, hogy az IT oldala is nagyobb megterhelés alá kerül a rendszernek, és itt például voltak olyan dolgok, ahol a fejlesztő kollégák utólag megdicsértek, hogy amikor terveztük ezt az egészet, akkor voltak dolgok, amikre mondták, hogy de ne hozzunk be új technológiát, stb. És volt egy technológia,
egy GitOps alapú deployment megoldás, amit nem akartam elengedni semmiképp se, mert az előző 51-nél megtapasztaltuk, hogy a módosítások nagyon nehéz és körülményesek voltak. Tehát amikor, csak hogy egy kicsit, hogy hozzátegyek ezt, bocsánat, hogy mondjuk van egy automatizáció, és azt módosítani kell, akár csak egy időbélyeget, vagy egy plusz kondíciót berakni, az 51 szobánál azért az vérizadós volt leküldeni, és akkor a Gyula itt arra akar rávilágítani, hogy van technológia arra, amivel ez tényleg ilyen szinte azonnal jelleggel, és automatikusan megtörténik ennek az applikálása, a megvalósítása. Tehát igen, hogy minimális manuális beavatkozás, tehát valamennyi van, viszont rendkívül fenntartható. Tehát minden kódba tárolunk, és pont a napokba, az átadás előtt 1-2 nappal összeomlott a rendszerünk, amiatt, mert mint kiderült, volt egy olyan IP tartomány a rendszeren belül belső használatra, ami 65 000 IP-t tartalmazott, de azon belül teljesen random válogatta ki a rendszer, hogy mit használ. És ezt 2023-ban találtunk egy e-mailt, hogy kérdeztük, hogy ezzel minden okés lesz-e, akkor mondták, hogy nem kéne, hogy problémát okozzon, ez úgyis belső használat. Okozott. És pont az átadás előtti héten, amikor bővítettük ezt a clustert plusz egy szerverrel, hogy jobban ki tudjuk szolgálni a szervert, akkor az új szerveren nem vettük észre, hogy egy olyan IP tartományt kezdett használni, ami a hotelnek belsőleg egy elég fontos IP tartomány, és ha bár ő nem kommunikál direktben kifele, csak a külső nódokon keresztül, a tűzfal olyan intelligens, hogy látja, hogy ki volt az eredeti nód, és látta, hogy ez a cím nem tartozik ahhoz a szerverhez, akihez kéne, ezért tiltotta, és így hát egy pár óra nyomozás után rájöttünk, mi volt a baj, egy kis éjszakázás után sikerült hajnali 1-re meg is javítani, és akkor hajnali 1-kor álltunk úgy, hogy ott van az üres rendszerünk, és akkor most a 4 hotelnek a szervereit fel kéne pattintani nulláról, és pont ez a megközelítés, hogy mindent kódba tárolunk úgynevezett GitOps módszerrel, igazából 3,5 óra alatt a teszteléssel mindennel vissza tudtuk húzni az összes hotelt, és funkcionalitásba is visszatért minden. Ugye, ahogy mondta a Tomi, a lokális vezérlés nem sérül ilyenkor, tehát a vendég jó esetben nem tapasztal negatívat, viszont ha vannak olyan automatizációk, akár fűtő, szelepek nyitogatása, törölközőszárító kibekapcsolása, ezek sérülnek ilyenkor, ezt tudja max a vendég, hogy túl meleg lesz a szobába, vagy épp nem indul el a fűtés, tehát nyilvánvalóan ez kritikus, hogy minél rövidebb idő alatt vissza tudjuk állítani, és ez pont egy olyan 2 hete beszélgettük a srácokkal, hogy oké, mindjárt végzünk a projektet, de mi lesz, hogyha összeomlik valami, és most már van válaszunk erre is, tehát egy maximum, tehát hogyha tudjuk mi a probléma, akkor maximum 3 óra alatt vissza is tudjuk állítani a teljes rendszert. Itt volt egy olyan terv a részünkről, hogy akkor ezt egy ilyen körülbelül így 2 hónap alatt kiteszteljük, annélkül, hogy a hoteleket ezt így kimondottan éreznék, vagy látnák. Hát az élet azt hozta, hogy egy kicsit hamarabb és kicsit gyorsabban, kicsit intenzívebb pályára helyeztük ezt a funkcionalitást, tehát ezt a disaster recovery-t. Ez csak azért érdekes, mert ugye mindig elmondjuk, hogy nem az a kérdés, hogy meg fog-e történni, hanem hogy megtörténik, akkor mit fogunk csinálni. És ez a legtöbb rendszerén, ugye a hiper-szuper rendszerek vagyunk, még sosem omlik össze, de mi van, ha mégis? Mert hogy ugye főleg egy ekkora rendszernél azért rengeteg körülmény, hogy mondtátok, a hotel, a különböző beszállítók, vállalkozók, a felhasználók, annyi hiba lehetőség van benne, ami külső befolyás nem a ti irányotokban van, hogy ez szinte elkerülhetetlen. Itt fűzném hozzá szomorúan, meg kell jegyeznem, hogy ami hiba előfordulhatott, amiről nem is gondoltuk, hogy előfordulhat, az most ebben az ütemben előfordult. Ugye 4 földrajzi lokáción telepítettünk, szóval volt egy kis logisztikai nehézség is ebben, valamint ugye lényegesen, tehát 8-szor több szobával fogunk rendelkezni a végén. Ezáltal ugye nyilván infrastrukturális kihívások elé is kerültünk, ami nem csak az IT hálózatra vonatkozott, hanem ugye mi Z-Wave alapon rádiós vezérléssel megyünk a szobákba, és bizony ekkora egybefüggő rendszert nem sokan telepítenek Z-Wave-vel. Társasházakban használnak Z-Wave-et, de ugye a társasház azért egy más megoldás, hiszen ott minden lakás egy különálló kis sziget. Tulajdonképpen mi nekünk viszont ez az egész ugye egyként működik, és sokszor együtt
együtt mozog, mint egy ilyen nagy gomba, amőba, ugye, mert amikor mondjuk a hotel azt mondja, hogy a teljes hotelba nyári üzemmódra váltunk, vagy téli üzemmódra, akkor ugye az összes szobába át fog váltani, és az automatizmusok az összes szobára le fognak futni, és ezeket nekünk figyelembe kell venni, és úgy kell optimalizálnunk, és itt muszáj egy shoutoutot tolnom a Scilabs és Dr. Zívé fele, és a Zsák Péter fele is, hiszen amikor problémánk volt, akkor a partnerek egyből ugrottak, a barátok egyből ugrottak, hogy felkutassák azokat a kontaktokat, akik tudnak segíteni, és a Dr. Zívév azért vicces, mert ővele semmi kontaktunk nem volt. Egy Zívé blogon láttam, hogy itt egy e-mail Dr. Zívév, az én tanultságomat tükrözi, hogy nem tudtam, hogy ki ő. Írtam neki e-mailt, és aznap válaszolt, hogy persze segít, beszéljük át, és mondtam neki, hogy kifizetjük nyilván az órabérét, mondja, hogy mennyi, és mondta, hogy dehogy is, tehát hogy ezért ő most nem fog elkérni semmit. És olyan szintre jutottunk, hogy mondta, hogy ha felveszünk csomagokat Snifferrel a hálózatból, akkor ő szívesen segít azt értelmezni is. Szóval volt sok negatív probléma, de én úgy gondolom, hogy az a támogatás, amit kaptunk az emberekről, akikkel kapcsolatban állunk, és azoktól is, akikkel amúgy nem vagyunk kapcsolatban, az számomra nagyon pozitív volt, és erőt ad arra, hogy igazából bármilyen probléma felmerül, meg fogjuk tudni oldani. Ez csak egy reflexió, hogy ugye most amikor felveszünk ezt az adást, akkor ugye itt az utolsó, ahogy előbb is említettem, az utolsó akkordokat ütjük, hogy azért most ugye 1,5 hónapnyi megfeszített, kőkemény munka van mögöttünk, végtelen mennyiségű éjszakázással, és majd szerintem még kitérhetünk egy-két ilyen finomabb történetre is. Csak hogy azt akarom mondani, hogy az nagyon meglepő, vagy nem meglepő, hanem nagyon pozitív, hogy ezen időszak alatt egyszerűen annyira sok mindenen estünk át, annyira intenzív volt, mint amikor egy kiképző táborba az ember eljut, hogy így az utolsó időszakban, tehát hogy mit tudom én, majd valószínűleg fejlődne ez a téma, és volt egy módbuszos eszkalációs helyzetünk, egyszerűen már nem volt pánik, tehát már egyszerűen úgy voltam vele, úgy is megoldjuk, mert úgy is meg fogjuk tudni oldani. Ezért volt kis pánik. Az én részemben kikérem magamnak. Az a 35 olvasatlan üzenet. Abból csak egy voltam én. Úgyhogy, ja, tehát azért, hogy a szakmai fejlődés az rendkívül intenzív volt ebben az elmúlt időszakban, köszönhetően ennek a projektnek. Illetve hát megtanultuk, hogy milyen a vendéglátóiparnak az akarata, az ereje. Meg az üteme. Meg az üteme. Igen, tehát hogy azért más, amikor egy lakossági vagy egy ipari területen kell dolgozni, meg más, amikor egy vendéglátói, amit a Gyula is mondott, tehát hogy az, amikor tehát annál nincsen furább helyzet, amikor éjszaka próbálunk egy Hazeman firmware-t upgrade-elni, erre majd mindjárt szerintem Gyula rá fog ugrani erre a történetre, úgy, hogy közben alattunk meg fölöttünk lakók, tehát vendégek élik a mindennapi életüket, és ebbe akár még így betekintést nyerünk valamilyen szinten. Szóval nagyon fura a helyzet, azt kell, hogy mondjam, nagyon egyedi, vagy extrém. Igen, akkor rá is ugrok. Tehát, hogy mi azért itt alaposan meg szoktuk tervezni, főleg egy hotelnél, hogy milyen eszközöket választunk ki, hogy építjük fel. Nem véletlen használunk Zívévet, hiszen eddig ezt tartottuk a legstabilabb rádiós vezérlési formának. És ugye azt tudni kell, hogy az 51 szoba, amit tavaly átadtunk, az a hotel szempontjából is egy ilyen pilot volt, hogy megnézzék, hogy ez hogy működik, és az a pilot sikeresen is zárult, ezért amikor a második ütemre is felkért minket a hotel, akkor a tervezésnél úgy voltunk vele, hogy ami működött az első ütembe, tehát járt utat járatlanér el ne hagyj, ezért úgy gondoltuk, hogy megyünk azzal az eszközparkkal, és csak azzal bővítjük, ami a funkcionalitáshoz mindenképpen szükséges. De maga a magja az eszközparknak azon nem akartunk változtatni. Egyik ok azért, mert láttuk, hogy ekkora skálán működik, nem volt negatív tapasztalat a gyártóval se, ez például a Hazeman, AEOTech, ezekkel nem volt semmi problémánk, és így a következő ütemre is ezzel mentünk. És ahogy mondtam előtte, hogy ami el tud romlani, elromlik, de amire nem gondolunk, hogy el tud romlani, az is elromlik, és belefutottunk egy olyan problémába, hogy ezek már az új 700-as Z-Wave chippel érkező eszközök, tehát nyilvánvalóan változtattak a firmware-en, stb. És
valahol itt ez a mi hibánk, hogy eléggé a projekt vége felé derült ki, hogy itt van baj. De ez ugye több okból származik. Az egyik, hogy az eszközök korán belettek szerelve, de áram alá csak nagyon a vége felé kerültek, mert ugye addig zajlottak a szerelések, tehát mondjuk az utolsó 2-3 hetes időszakban. És akkor kiderült, hogy random időközönként ezek így kikapcsolnak, újraindulnak, ilyenkor az összes relét kinyitják, ami rajtuk van, tehát áram nélkül hagyják a világítást, ami tegyük hozzá a vendég számára is rendkívül kritikus. Tehát, hogy azt figyelembe kell venni, hogy a hotel prioritás az úgy néz ki, hogy a legfontosabb, hogy a szoba kiadható állapotban legyen. Ha vannak automatizációk, nem működnek, de mondjuk szerződésbe vállaltuk, akkor az nyilván egy külön elbeszélgetés, de legalább a szoba kiadható. Viszont amikor ugye a világítás villog, elmegy, stb., az megbonyolítja a szoba megbízható kiadását. Mert ugye negatív review lesz belőle, elégedetlen vendég, át kell költöztetni másik szobába, stb. Tehát nyilvánvalóan ez tarthatatlan állapot, és ezt jeleztük a gyártónak. Hát ilyen lépcsőzetes átadás volt, és az első 40 szobát át kellett adnunk mondjuk péntekig, vagy csütörtökig, és tehát mi már előző héten jeleztük a gyártónak, a gyártó egy kis időbe telt neki, mi meg dolgoztunk rajta, hogy tudjuk reprodukálni saját magunknak otthon, hogy egyáltalán tudjuk tesztelni, hogyha a gyártó megoldja, akkor biztosan tudjuk mondani, hogy ez a firmware működik. És ők mondták, hogy nem tudják reprodukálni, mi addigra sikerült egy nagyon elmés módon otthon az asztalra kiraktuk az eszközt, feltanítottuk a saját Home Assistant-os rendszerünkbe, és ráküldtünk Home Assistant scriptet, hogy 1000-szer kapcsolgassa sorba a lámpákat, és ilyen 500-nál már újraindult és elpukkant a rendszer. Ezt elküldtük a scripttel együtt a gyártónak, hogy mi így reprodukáltuk, 10 percnél több nem kellett, hogy megöljük a kis eszközt. És akkor a gyártó is mondta, hogy igen, ők is reprodukálták, van egy ötletük is, hogy mi a probléma. És igazából még aznap délután küldtek egy verziót, kipróbáltuk, egyből eltörtük, küldtük nekik vissza, hogy ez nem lesz ez így még jó, akkor dolgoztak rajta, és akkor küldtek egyet, mondták, hogy ezt 50 percig tesztelték, és nem jött elő a hiba. Azt mi is teszteltük, 1 óra alatt nem tudtuk megölni, és akkor mondtuk, hogy mivel eléggé szűkös volt a határidő, hogy akkor ezzel megyünk, de mondtuk a gyártónak, hogy azért még ásson mélyebbre, amennyire lehet. És most például nem is olyan rég, egy pár napja kaptunk egyet, ahol mondták, hogy már talán egy hete nyüstölik ezt a verziót, és még egyszer se sikerült meghalni, és úgy gondolom, hogy 1 hét nyüstölés az már elég stabil, ennyi kapcsolást úgyse fog látni egy évbe, amennyit ők ráküldenek. Vagy egy életben. Vagy egy életben. Ez tök jó, ez tök pozitív, a gyártó ilyen szempontból pozitív csalódás volt, de mi kiszereltünk ugye 116 ilyen eszközt, ezeket az eszközöket csak over the air, tehát rádión keresztül lehet update-elni. Most az IVF hálózatot tudni kell, hogy alacsony sávszélességű hálózat, tehát egy 190 kilobájtos firmware is körülbelül 40 perc. Gyötrelmesen lassú. Percekről beszélünk. És ezt is megtanultuk, hogy ez ilyenkor nagyon túlterheli az IVF rádiót, tehát legalább 50-100 méterre tudunk 2-t update-elni egymástól, és ugye mivel ugye szintek vannak, ezért, hogyha a 4-en update-elünk, akkor az 5., 3. az kiesik, és akkor az első 2-n tudunk valamit csinálni. Itt csak egy gyors gondolat, hogy ezt úgy kell elképzelni, hogyha mondjuk a Portás bácsi szeméből néztük volna a kamerán keresztül, hogy különböző fiatal srácok rohangálnak fel alá éjszaka a 6., 5., 4., 3., 2. szinteken, csak hogy egymást ne tudják akadályozni a firmware upgrade-del. Szóval azért erre mondom azt, hogy ez egy kicsit azért az extremitás. Igen, ez a romantikus volt elég, mondjuk finoman. Igen, volt pár hajnali 5-ig firmware update-elgetés, utána visszapárosítás, stb. És akkor, mert eleinte azt találtuk ki, hogy úgy a leggyorsabb, hogy mindenki kap egy Raspberry Pi-t, egy USB stickkel, egy routerrel, és akkor laptop, Raspberry odarakja a szájába, hogy minél kisebb legyen ugye a probléma, és így update-eltünk. Ez tényleg nagyon gyors is volt, tehát 4 óra alatt amúgy fel lehetett egy Raspberry USB-vel, de utána még vissza kellett párosítani ugye a Doosan IoT Gateway-re. És utána elkezdtünk játszani, hogy tudunk-e direktbe a kontrollerről update-elni, és mint kiderült, hogyha nem terheljük a hálózatot, akkor az tök jól megy, és így már amúgy távolról is tudunk update-elni, lassabban, de cserébe nem kell a helyszínen ott lennünk. Tehát ilyen szempontból ez mindenképp
egy nagy tanulság. Én kiegészítem ezt a sztorit, mert ennek van még egy extrém oldala, hogy amikor mi nem tudtuk, hogy mit kéne csinálni, és ugye a Gyula mondta, hogy jöttek az újabb és újabb fönverek, ugye közben megoldást kellett találni, tehát hogy B-terveket kellett kovácsolni. Igen. És a B-terv az volt, hogy oké, akkor ezeket a Hézmen eszközöket ideiglenesen kiszedjük az elosztószekrényből, ugye minden elosztószekrény ugye a folyosón van, és helyette Shelly Z-Wave relékkel mondjuk az, hogy átmenetileg biztosítjuk az alapvető funkcionalitásokat a szobában, tehát világítást tudnak így vezérelni, törölközőszállító, mi volt még, ami... Világítás, törölközőszállító, de itt ugye az volt az izgalmas, hogy amennyi Shelly nekünk kellett volna, hogy átszereljük. Nem volt annyi az országban? Nem volt az országban. Hát szerintem Európából is nehezebben lett volna összevadászni. Tehát ott nagyon gondolkodnunk kellett, és akkor egyezkednünk ugye a befektetési igazgatóval, a tervezőkkel, hogy akkor egy kicsit lejjebb butítjuk a funkcionalitását a szobának, de cserébe át tudjuk szerelni, hogy kiadható legyen a szoba. És ezzel folytatnám, hogy és akkor azt próbáljátok elképzelni, amikor 6/7 villanyszerelő dolgozik egy szinten. Hajnali 3-ig. Hajnali 3-ig, 4-ig, hogy kiszereljék ezeket az eszközöket, és beszereljenek valami helyette, tehát a Shelly-ket, hogy utána másnap reggel az érintésvédelmi, tehát az a műszaki ember, aki biztosítja, hogy mi amúgy nem tettünk semmi kárt ugye az elosztó Hiszen ugye a hotelszobákról beszélünk, itt elég szigorú egyfelelés van. Ugye és hát újra kell minősíteni. És minősíteni kellett újra, tehát hogy tehát azért szerintem ez így már az extrém kategória. Tehát, hogy ezért tényleg ilyet azért, és mi ezt vállaljuk, tehát, hogy mert hogy ez ugye kívül meg kellett oldani, így van. Így van. Ez egy viszmajor volt, a mi szemszögünk. Hogy arra akarok rámutatni, hogy ez lehet tehát fel lehet ezt úgy fogni, hogy ez a mi gyengeségünk, vagy ez a mi hibánk. Én azt gondolom, hogy igen, mi is hibáztunk, de hogy arra akarnék rámutatni, hogy közben meg ezt megoldottuk. Tehát itt 24 órákról, 48 órákról beszélünk, tehát nem a... Szerintem a tanulság az, hogy nyilván mi ebből nagyon sokat tanulunk, hiszen ez nekünk se volt kényelmes, nyilván a hotelnek se volt kellemes, hogy aggódtak, hogy most ki tudják adni a szobát, vagy nem. A mi érdekünk... Ki tudták, de amúgy a mi érdekünk mindig az ügyfél érdeke. Ha az ügyfél néha azt is hiszi, hogy nem, de számunkra tényleg az ügyfél a legfontosabb. Tehát úgy nem lenne értelme ezt az egészet csinálni, hogyha ebből nem lesz valami benefit az ügyfél számára. És azért tudtuk ezeket megoldani, meg azért oldjuk meg ezeket non-stop azonnal, mert mi kb. Ebbe szocializáltunk a Tamással, hogy az ügyfél tényleg az első. Tehát ez nem csak egy ilyen maszlag, hanem tulajdonképpen azért a pénzért, amit mi kapunk, mi szeretnénk maradéktalanul ellátni azt az igényt, amit az ügyfél támaszt. És szeretnénk az ügyfélt abba támogatni, hogy ő pénzt szerezzen, hiszen ha ő pénzt szerez, az nekünk is jó. Ha ő pénztől esik el, az nyilvánvalóan nekünk is rossz. Hiszen, ha keres a hotelszobával, és mellette spórol a szobával, annak a pénznek egy részét vissza tudja belénk investálni új automatizációkkal, új megközelítésekkel, új szolgáltatásokkal. Meg itt nem csak a spórolás, tehát, hogy igazából most a szoba automatizációról beszélünk, a legnagyobb spórolás, ami nem a világítással lehet elérni, hanem fűtés, hűtés, nyilvánvalóan az sokkal több energia, de ami szerintem egy okos szobánál, és én úgy látom, hogy a Danubiusnál ezt látják a felső vezetés mindenképp, hogy egy okos szoba lehetőségeket ad. Tehát sokkal nagyobb kontrollja lesz a hotelnek arra, hogy mi történik a szobába, hogy működnek a dolgok a szobába. És lehet, hogy most még limitáltabbak a funkciók, amik be vannak kötve. Tehát mondjuk nincsenek kiadva a felületek a vendégnek, mert igazából a vendégek fele mondjuk nem is értené, hogy ez mi, a másik fele meg visszaél vele, vagy nem tudom. De érdekes, és ez tanulság az előző projektből is, tehát a pilotból, meg ebből az új ütemből is, hogy a hotelnek az ötletei csak a végén jönnek meg. Tehát mi hiába kérjük a hotelt állandóan, hogy mondja meg előre, hogy mi hogy működjön, amíg a hotel kézzel nem látja, hogy mi hogy van. Amíg nem érti, hogy tud működni, addig ők nem jönnek ötletekkel. Viszont amikor ugye a vége van, akkor már azért elég nagy a sürgés-forgás, és ugye azt figyelembe kell venni, hogy ezek szoftveres megoldások nagy részt. Szoftveres megoldásnál a határa csillagos ég, de tesztelni kell. Előfordulhatnak bugok, előfordulhatnak hibák. Ha ezeket el akarjuk kerülni, ezekre legalább 1-2 hét
tesztelés kell, ahol ezt meg lehet. Ez nyilván nem mindig fér bele. Ezért majd, amikor lesz egy ilyen retro, leülünk a hotellel, mi volt a baj, mit lehet jobban csinálni, stb. Igen. Akkor majd ezt is mondjuk, hogy a tesztszobát meg kell csinálni, de azt utána ki is kell adni, és ki lehet próbálni ezeket a funkciókat, és lehet visszajelzést akár happy felhasználóktól, hogy mi működött, mi frusztráló, mi zavaró, stb. Mert ezeken tudunk változtatni mindig, de most azért lettek olyan megoldások, amik 100 szobára, amikben már laktak is, ki lettek deployolva. Reaktív, de most jelenleg reaktív a kapcsolatunk, és szerintem itt kell egy ilyen proaktívabb megközelítést valahogy. Kicsit hasonlít a családi házas történethez, mint amikor próbálod elmondani egyébként, hogy az okos otthon mit akar, csak a különbség talán az, hogy épületautomatizálási rendszerek mindig voltak, de a szoftveres oldalra hiányzott a legtöbb esetben, és emiatt a rugalmassága is ilyen szinten a rendszerek. Tehát mindenki a fail-safe-re ment, nyilván az volt a cél, de hogy mennyi mindent hozzá lehet tenni, és ez alakul. És utána nyilván majd egy csomó mindent ti is elő fogtok hozni. Hát egyébként itt ez működött, meg ez is működött, akkor nyilván a hotel irányába is meg lehet ezeket pengetni, csak amíg a családi házban mi is lakunk itt-ott, és vagy képbe vagyunk, azért egy teljesen más világ ilyen szinten. Például most a Gyula csinált egy ilyen kimutatást az egyik hotelnél, ahol jelenleg a legnagyobb volumenben vagyunk, ott ugye az a 151 szobás, hogy megnézte, hogy a 100 szobára, az új 100 szobára hogyan alakulnak a törölközőszállítók. A törölközőszállító az egy kardinális kérdés. Rendkívül, igen, amit előbb is említettem, rendkívül fontos kérdés. Nyilván azért is, mert ugye nagyon sok energiát fogyaszt. Tehát az egy fő fogyasztója egy ilyen szobának. Egyrészt sok energiát fogyaszt, másfelől viszont rontja a vendégélményt, mert ha túlfűtjük a radiátor, az egyrészről fűti ugye az egész fürdőszobát, másrészről meg tudja égetni a vendéget, akkor ugye megy ebből egyfajta eszkalációs helyzet, stb. És akkor ugye, mivel nem egység szobákról beszélünk, hanem különböző fajta típusú szobákról, legalább 5 különböző, talán, vagy valahogy úgy. Na mindegy, nem is ez a lényeg, hogy ugye van egy saját hőmérőnk, ami a rendszerben van integrálva, illetve egy relével vezéreljük ugye a fűtőcekázt. És van egy logika, amit a hotel megálmodott, hogyha a piperetükör fel van kapcsolva, és be van nyomva a kártya, és nem tudom, és. Tehát egy sor feltétel mellett, akkor melegítsen x fokig a törölköző szállító. És bizony, ez egy bonyolult. Tehát, hogy ahhoz képest, hogy azt gondolja az ember, hogy hát ez csak pár feltétel, meg egy relének a behúzása, igen bonyolult problémává alakult. És a Gyulának kellett most csinálni egy kimutatást, hogy a 100 szobánál hol látunk anomáliát. Ami tényleg, most nem akarom agyonajnározni, mert úgyis mindig azt szoktam, de legtöbbször, de hogy nagyon jó lett. Tehát, hogy tényleg egy nagyon, nagyon precíz összefoglalót kapott a hotel, és ebből jött egy ötlet, hogy például ez egy olyan dolog, egy olyan szolgáltatás lehetne, nyilván nem ember által, hanem egy gépi feldolgozással, ami tehát ad egy kimutatást arról, hogy mi újság a törölközőszállítókkal, mi újság a tévével, mi újság a fenkolyllal, mi újság a hűtővel. Tehát azok a dolgok, amik elromolhatnak, vagy nem megfelelően működhetnek. És onnantól kezdve az üzemeltetés megkapja, és már is egy kézzelfoghatóbb azonnali állapotot látnak arról, hogy mely szobák problémások. Már nem kell azonnal kiadni, hanem be lehet rakni out of orderbe. Tehát, hogy egy sokkal dinamikusabb szobakezelés lehet például így elérni. Egyébként működik így ilyen szinten az előrejelzés? Tehát látjátok, hogy mondjuk egy hűtő meghibásodását esetleg előre tudjátok jelezni abból, hogy mondjuk túl sokszor kapcsol be, vagy az mondjuk jelzi, hogy nyitva marad? Az adatunk megvan rá mindenképp. Én szeretnék ezekkel foglalkozni, és egyre kevésbé a hardveres nyüglődésekkel, mert egyre több adatunk van, nagyon sok adat, viszont ezt fel kell használni, és ha bár nyilván a legideálisabb az, hogy a hotelnek vannak data scientistjei, akik beleássák magukat, hiszen nekik megvan a domain tudásuk, hogy működik egy vendéglátás, de ez erőforrás, kompetencia, stb. Nyilvánvalóan, ha ezzel mi szeretnénk valamit kezdeni, mert én látom benne a potenciált, hogy ebből ki lehet valamit hozni. Mondok csak példát, tehát, hogy ha bár mi nem látjuk, hogy mit néz a vendég, de azt
meg tudjuk mondani stabilan, hogy mikor van bekapcsolva a tévé, hiszen a fogyasztását mérjük. A hűtőnél, ahogy mikor nyitogatja, azt is tudjuk, hiszen amikor nyitják a hűtőt, megemelkedik a fogyasztás megint csak, hiszen nagyon sokszor ezek a hűtők már úgy van, hogy ha be van csukva, igazából 0 watt körül is ellengedezik, és amint nyitják, akkor kapcsol a kompresszor. Inverter. Igen, tehát nagyon sok adatot tudnánk összepárosítani, és akkor mi ezeket az adatokat ki tudjuk nyerni, de utána ez tök jó lenne felcímkézni, hogy ez akkor most egy üzleti vendég volt, ez akkor egy család volt, stb. Tehát nem az embernevek érdekesek, hanem nem, a felhasználási persze. mód, és ebből egy olyan adatszetet tudnánk összerakni, ami meg utána bárkinek nagyon hasznos. Hát meg a szolgáltatás javítását is lehet abszolút ez alapján lehet optimalizálni, mert akkor meg lehet mondani, hogy tehát milyen felhasználáshoz tényleg milyen eszközök kellenek. Tehát lehet úgy javítani a gépparkot, hogy ténylegesen olyan problémákat oldjunk meg. És ami szerintem érdekes, és ebbe az irányba is szeretnénk haladni, hogy most a turizmusban egy hatalmas buzzword, ez a sustainable travel, aminek az a lényege, hogy egy dolog, hogy zöld a szálloda, egy dolog, hogy spórol a szálloda, de hogy tudnák bevonni, szép magyarosan engage-elni a vendégeket abba, hogy ők is tegyenek hozzá. Ugye sok hotel már kiírja, hogy csak akkor dobd a törölközőt a földre, hogyha már tényleg koszos, mert hogy ezzel spórolnak ugye a mosáson, meg stb. Ne hagyd égve a lámpát, stb. Nyilván a ne hagyd égve a lámpán valamennyit tudunk segíteni. Ugye ott az rizikós, mert hogyha a vendég pont benn van a WC-n, vagy stb., és lenyomjuk neki a lámpát, abból jön a hívás a recepcióra. Szóval azt egyelőre nagyon csínyán bánunk ezzel a lámpa lekapcsolással, de például idén az infravörös mozgásérzékelők helyett milliméter hullámú jelenlétérzékelőket raktunk a szobákba, ezekből is gyűjtünk adatot, ezt össze fogjuk vetni a foglalási adatokkal, és ezáltal föl tudjuk címkézni, hogy mennyire megbízhatóan működnek ezek a jelenlétérzékelők, és erre utána már, hogyha azt látjuk, hogy stabil, azt látjuk, hogy megbízható, akkor már bátran rámerek kötni egy világítás lekapcsolást. Ha benn is hagyja a kártyát, de biztosra meg tudom mondani, hogy nincs benn a szobába, akkor no probléma, lekapcsolom a lámpákat. Úgyhogy, tehát ezek vannak, és én a hotelnek amúgy mindig adok ilyen gamification ötleteket. Egyelőre még annyira nem vevők erre, de hát tudod, lassú vízpartot most, csak legyen kitartásom hozzá. Tehát, hogy én nagyon szívesen csinálnék olyat, hogy ugye mérünk minden fogyasztást, meg használatot, és az a vendég, aki mondjuk az átlag alatt fogyaszt, az kap egy kupont, egy koktélt, egy spa belépőt, vagy bármi mást, amivel ezzel azt tudjuk, hogy... Persze, ösztönzött, pozitív megerősítés. És tudatosabb. A másik oldal pedig akár az árazásba, hogy azt mondjuk, hogy van a zöld szoba, meg van a sima szoba, és a zöld szobánál limitáljuk az eszközöket, és így mondjuk olcsóbban jut hozzá az a szobához. Ez nyilván a hotelnek kell belőni, hogy mi éri meg mennyire, de hogy szerintem a lehetőség az ott van, nagyon sok, kell hozzá egy kis progresszív gondolkodás, de... És hogy ez mennyire érdekes, mennyire valós téma. Volt szerencsém néhány szállásadóval beszélgetni, és volt olyan, amikor hát egy az, hogy ha a vendég fázik, akkor a szálloda nyilván igyekszik mindent megtenni, hogy ne fázzon, és ha máshogy nem lehet, hát akkor adnak egy bedugható fűtőtestet. Ilyen létezik, igen. De a legjobb az, amikor nem kell adni, mert hozza magával a kedves vendég. Igen. Ugye? Tehát, ismerek ilyet. Ugye? Tudod ki vagy, tudom. Van ilyen. De hát nyilván ez megint csak egy anomáliához vezet majd a mérésnél, hogy ott egy hirtelen megugró nagy fogyasztó van benne. Látunk is ilyet. Ugye? Meg az 51 szobánál voltak ilyen kiugró értékek. Mert az, hogy valaki vasalót hoz magával, az oké, az látszik, igen. De nem folyamatos fogyasztás van, de amikor folyamatosan 2-3 kilowattot lepörget a szoba, az már csak most nyilván az energiárakat tekintve is jelentős. Abszolút. Tehát, hogy a szoba árakban tükröződhet ez a történet. Abszolút, abszolút. Most ugye mondta Gyula, hogy 4 lokalizáción vagyunk. Egy másik helyem, az egy spa hotel, vannak redőnyök, amiket szintén vezérlünk. És most volt az átadása ennek a hotelnek, de már a műszak jött azzal az igényével, hogy de jó lenne vezérelni a redőnyöket per front, tehát ugye, hogy nem is az, hogy minden redőnyt azon a szinten, hanem csak, hogy per front, tehát amelyik oldalt éppen süti a nap, hogy
Ha télen éppen süti a szabadat, akkor húzzuk fel azokat a redőnyöket, ahol nincsen vendég, míg nyáron ugye ennek pontosan az ellenkezőjét. Ugye ezzel ugye egy hőháztartást javítva az egész épületem. És mondtam nekik, hogy semmi akadálya, ennek egyetlen feltétele van már csak, hogy mi a Danubiusnak a foglalási rendszeréből képesek legyünk kiolvasni, ami ez most indult el ez a beszélgetés amúgy, képesek legyünk kiolvasni, hogy melyek azok a szobák, amik foglalva vannak, mely szobák vannak éppen checkout fázisban, mely szobák vannak éppen out of order, tehát üzemen kívül, melyikeket éppen takarítják. Tehát ezek azok az információk, amikkel ugye egy következő szintet tudjuk növelni ennek a vezérésnek a komplexitását, és ezzel persze a hatékonyságát is. És ugye a szenzorok már adottak, hiszen a teraszajtók nyitásérzékelője már megvan, tehát mondhatjuk azt is, hogyha nyitva a teraszajtó, akkor nem nyúlunk a redőnyhöz, de amikor látjuk, hogy zárva van, akkor, és nincs kiadva a szoba, akkor nyugodtan lehet. Igen, még az kényelmetlen lenne, ha valakit kizárnánk, mert hogy kim van a teraszon, és mi meg lehúzzuk a redőnyt. Onnan nehézen kommunikál bárhova is. Ezekbe ugye bele kell gondolni. Abszolút, tehát, rengeteg ilyen van, igen. Ez nem jut eszébe feltétlen ebből, de így rá kell vezetni. Tehát nekünk is ez egy ilyen közös gondolkodásnak kell, hogy az eredménye legyen. Abszolút, és hogy említett fűtés, tehát azokban az out of order szobákban mennyire lehet visszavenni a fűtést, mennyire kell ez. Igen, mennyire éri meg, mert igen, ugye, hogy mondjuk télen nem biztos, hogy megéri mondjuk 15 fokra visszaüteni a szobát, ha tudjuk, mert hogy utána... fél szárny lehűl, így van. Igen. Viszont lehet, hogy van értelme mondjuk 19-20 fokra beállítani, mint egy eco üzemmód. Így van. Mert tudjuk, hogy utána jön az új vendég. Tehát ez is például egy érdekes funkció, vagy egy érdekes kérdéskör, hogy különbséget kell tennünk aközött, hogy most nincs ebben a szent pillanatban vendég, de lesz majd a nap folyamán, vagy a következő húzamosan. Igen, mert hogy ez megint egy másik állapotot fog eredményezni. És megint itt az adat, hogy hiszen vannak szenzorok a szobába, meg tudjuk mérni, hogy egyáltalán mekkora a tehetetlensége egy szobának, mert ugye a szomszéd szobák fűthetik, stb. Tehát ott akkor már tudnánk, hogy ha egy szoba nincs kiadva, de a mellette lévő 2 ki van adva, és fűtésmódban van, akkor ennyire tud kihűlni. Ha egy egész szárny nincs kiadva, és mondjuk vagy egy szoba tehát fallal szomszédos, akkor az sokkal gyorsabban hűl ki, és ezeket így ki lehetne ugye mutogatni, de nyilván ez idő, energia és pénz, hogy ezeknek a végére jussunk. Meg én azt mondom, hogy most vagyunk abban a fázisban, és ez inkább egy kicsit ilyen személyes percepció, hogy a hotelek még mindig, tehát a hotelnek az üzemeltetése, ugye nekünk két fontos stakeholderünk van, tehát 2 fontos résztvevőnk van ebben a történetben. Ugye van a hotelnek a vezetősége, meg van a hotelnek az üzemeltetője. A vezetőségnek az a fontos, hogy ugye a vendégnek a lehető legjobb legyen, mert azáltal neki is ugye neki is jó lesz. Az üzemeltetésnek az a fontos, hogy a hotel megfelelően funkcionáljon azért, hogy a vendégnek jó legyen. Tehát a 2 között van némi különbség. És én azt látom most egy pont az átadásoknál, hogy még nem értik, hogy ez miért jó. Értik, hogy ez kellett nekik, de még nem értik, hogy mire fogják ezt használni. És akkor fél óra beszélgetés után már nyílnak ki így a szemekben a jobbnál jobb gondolatok, meg az extrémnél extrémebb gondolatok is, de hogy abból lehet már főzni. Tehát abból már van hova építkezni. De csak azért mondom, mert szerintem mi most abban a fázisban vagyunk, hogy mi éppen tanítjuk a vendéglátóipart arra, hogy ez hol lesz neki jó. És hogyha mi tanítjuk, akkor ezzel tudunk egy kicsit befolyásolni, és hogy milyen irányban menjünk el. De hogy ennek azért van egy árnyoldala, vannak azért nehéz beszélgetések is. Tehát ezért ez teljesen őszintén, amikor azért meg kell, tehát hogy tényleg rengeteg energiát kell arra fordítani, hogy meggyőzzük az adott szemét arról, hogy ennek igenis van értelme. De szerencsére ebből kevesebb van, mint a pozitív beszélgetésekből. És szerintem a hotelen keresztül, ha eljutunk a vendégekig, és el tudjuk ültetni a vendégekbe is az igényességet a megfelelő rendszerek felé, 2 pedig azt, hogy ne úgy tekintsünk a hotelre, hogy ha már kifizettem, akkor folyatom egész nap a vizet, megy a tévé ilyen nappal, mert nagyon sok ilyet látunk. Tehát, hogy főleg amikor a törölköző szárító logikákat néztük, látjuk, hogy a fürdőpipere világítás 5-6 órán keresztül megy, tehát, hogy teljesen feleslegesen. De ugye nem kapcsolhatjuk távolról, mert lehet, hogy épp ott van tényleg a vendég, de hogyha ki tudunk találni egy olyan megoldást, ami jól kommunikálható a hotel szempontjából, és amúgy a vendégeknek is izgalmas, tehát nem büntetés, hanem inkább jutalmazás irányból közelítjük meg ezt az egészet, akkor szerintem ebből lehet egy ilyen virális dolgot is kihozni, hogy ebbe a hotelbe voltam, és
te mennyi energiát spóroltál, én ennyit spóroltam, és akkor ezekkel szerintem lehet tök jó dolgokat Meg elérni. egyébként, amit említették korábban, és az szerintem nagyon fontos, hogy kvázi egy ilyen exit interjút csinálni a vendégekkel. Miért égett az a piperalámpa? Direkt hagyta úgy? Mert lehet, hogy direkt hagyta úgy, éjszakai fénynek például. Tehát ezt már nem egyszer láttam, ugye, hogy tök sötét van éjszaka a szobában, otthon neki, és hogyha fürdőkből kicsit szívem, hol tud ilyet csinálni, nem visz magával dugajat, tehát akkor lehet, hogy itt értelmes lenne mondjuk csinálni valamilyen éjszakai, és ezt megint csak a hotel irányában megint egy újabb funkció, igen, ami az ő funkcióit is javítja, meg hát az emberek fejébe is megteremti, hogy ezt lehet így is. Igen. Mondjuk a világításról csak annyi, hogy itt volt megint szerintem egy vicces sztori, hogy ugye az egyik hotelben nyomógombok vannak, tehát ugye impulzus elé kell valósítjuk meg a vezérlését a világításnak, és vannak azok a hotelszobák, ahol viszonylag sok világítási kör van, ez ugye a hotelnek az igénye, és nyomógombok vannak, mégpedig 4-es nyomógomb, tehát, tehát dupla nyelv, de felfele, lefele, külön-külön, bocsánat, nyomókapcsoló, nem nyomógomb, de remélhetőleg mindenki érti, mire gondolok. És hát azzal szembesültünk, hogy nem egyértelmű az a vendég számára, tehát nem annyira intuitív a dolog, hogy ezek a kapcsolók, ezek különböző világítási köröket felkapcsolnak. Jelenlét, vagy jelenetvezérlő igazából. Ez 4 különböző világítás. Az még szerintem tudja, hogy 4 különböző, de hogy melyik. Az meg a pláne, igen. Az igazán zongoráznak. Csak azt látjuk, hogy zongoráznak rajta. Igen. Abszolút. Tehát ez megint csak egy igény akkor, hogy ezzel valamit kezdeni kell, mert hát hogy micsoda. Most felmerült az ötlet, hogy matricázzuk fel a kapcsolókat. Tehát ugye sok hotel esetleg. Igen, ez sok hotel amúgy tablettel megoldja. Én ebbe a körbe tartozok, én azokat a hoteleket rendkívül szeretem, ahol van egy tabletbe készítve. Természetesen a Danubis hotelt is nagyon szeretjük. Hát hogy nem. Igen, de hogy amikor én vendégként megyek, ugye, tehát hogy például én a Citizen-be nagyon szeretek járni, ez egy fiatalos hotel, és ott ugye tabletet kap, egy iPad van kirakva. Hát most már, ha azt nézed, a fali vezérlők, vagy ezek a szobavezérlők is egyre jobban mennek előre, tehát nem csodálkoznék, hogyha ez begyűrűzne. Igen, de ugye a fali vezérlő nekem azért nem tökéletes megoldás, mert akkor ugyanúgy ott van, hogy fel kell kelned, és ott kell nyomogatnod. Viszont abszolút. A tablet ott az egy tök jó, nyilván rögzített valamennyire, de azt ugye be tudja vinni az hát igen, csak az megint kérdés az, hogy elviszi a tabletet, igen, ez lejti a tabletet, tehát hogy ez... Igen. Hát igen. Tehát ez lehet bizonyos prémium szobáknál. Hát vagy ugye megint mennyire nyitod meg a felületet, ugye, vagy érted, limitált lehetőségekkel, nagyon egyszerű funkciókkal akár viheti magával az ágyba is a telefonjá, hogyha úgy de van. Ugye ez a király, igen, azzal a megoldással, amit kitaláltunk, hogy ez a flexibilitás és skálázhatóság megmaradt. Tehát jelenleg abszolút nincs kiajánlva a vendégnek a felület, de a hotel szól, akkor nem túl nagy munkabefektetéssel, de ezt majd nyilván megtárgyaljuk, de munkabefektetéssel, de át tudjuk alakítani a rendszert, nem kell semmi újat, ez csak szoftveres oldalon kell módosításokat eszközölnünk. Szerintem még arról érdemes lenne beszélni, ha még van egy pici időnk, hogy amúgy hogyan néz ki ennek egy ilyen projekt, mert ez nagyon sokszor ugye, mármint, és ez jó, tehát nehogy félreértsétek, csak hogy ugye elmegyünk a szakmai részébe, meg a sztorizós részébe. Az nem baj. És ez nem baj, csak hogy arról valahogy úgy kevesebbet szoktunk beszélni, hogy milyen lefutása van egy ilyen projektnek, milyen lépései vannak, hogy szerintem erről még nagyon kéne, igen. Értekezzünk egy picit. Én elkezdem, aztán majd csatlakozatok. Szóval az van, hogy egy ilyen projektnél azt kell látni amúgy, hogy még egy lakosságinál azért mondjuk ilyen hónapok, vagy hetekben, rövidebb hónapokban mérendő, azért egy jobb esetben. Láttunk már éveket is. Igen. Nyilván vannak a kivételek. A hotelnél azért inkább fél év, 3 év, tehát egy lényegesen nagyobb, tehát negyedéves etapokról beszélünk. Persze utána a végére már csak napok meg órák maradnak, de hogy mégis negyedéves kifutású projektekről, ahol azt látni kell, hogy egy ilyen projektnél heti szinten legalább egy megbeszélésen részt kell venni, emellett végtelen mennyiségű levelezés, egyeztetés, hiszen ugye az egy dolog, hogy valamit kitalálnak, ami utána változik még 5-ször,
legyen az elektromos, tehát a villamossági szempontból, legyen az design szempontjából, funkcionalitás szempontjából. Utána ugye akkor anyagberendelés, az anyagberendelés is egy ekkora volumennél az nem úgy működik, hogy lemegyek a sarki okos otthonboltba és megveszem a hozzávaló cuccokat, hanem ott bizony egyeztetni kell gyártó szinten, hogy nekünk ekkora volumenben kell, és igen, tehát itt a gyártókkal kell konkrétan beszélni. Akkor ugye mire az megérkezik, tehát hónapokról beszélünk, utána mire azok beszerelésre kerülnek, megint hónapok telnek el. Mire elérünk arra a minőségi állapotra egy szobánál, hogy már lehet az okosítás, vagy a szobai vezérlésnek az integrációjáról beszélni. Akkor mire wifi van, a wifi hálózat, vagy LAN hálózat van a hotelban, mert ugye az is az utolsó pillanatban jelenik meg. Csak arra akarok rámutatni, hogy azért itt nagyon-nagyon-nagyon-nagyon sok operatív, adminisztratív és személyes részvételre van szükség. És én ehhez azt fűzném hozzá, hogy itt azért nagyon sok szakmával dolgozunk együtt, tehát itt vannak ugye burkolók, villanyszerelők, gépész, és okos tévések például. És ha csak az okos tévéseket nézem, mert ők vannak talán a legközelebb hozzánk. Hát igen, profilba. Profilba. Az ő szempontjukból, amikor már kész a szoba, fölrakják a tévéket, ami szintén nem kis meló, azért 100 nem tudom hány tévét felrakni, felkonfigurálják őket, nagy részét már ők is ugye felhős megoldással árulják, és távolról tudják, de ők igazából semmi más nem néznek a szobába, csak hogy van-e áram a tévédugajba, és hogy a tévé működik. Tehát két dolgot kell nézni. Ehhez képest azok, lásd mi, akik a szoba automatizációjáért felelünk, dugaljak, világítás, kapcsolók, bekötések. Fogyasztásmérés. Le kell tesztelnünk az összes dugaljat, hogy jó fogyasztás adatokat tudunk-e kimérni belőle. Le kell tesztelnünk, hogyha nyomogatjuk a kapcsolót, ugye mivel rajtunk keresztül megy a kapcsolás, jól van-e bekötve. Tényleg az a lámpa kapcsol fel, ami ugye a terveken szerepel. Tehát nekünk egy nagyon mély és nagyon részletes ellenőrzést kell végrehajtanunk a szobán ahhoz, hogy egyáltalán elkezdjünk dolgozni a szoftveres részén, hogy automatizáljunk bármit is. És még ezt azért nem sikerült teljesen megértetnünk mindenhol, minden hotelben, hogy nekünk ez azért nem olyan egyszerű, hogy csak így bemegyünk, pif-pif, felpárosítottuk az eszközöket, és jók vagyunk. Nekünk végig kell nézni. Ugye nem mi szereljük a villanyt, emiatt ellenőriznünk kell az összes bekötést. Az eszközöket utána ellenőriznünk kell, hogy mind úgy működik. Ugye van egy 10 csatornás relém, aminek van egy szigorú bekötési terv, hogy kellett bekötni, hogy az 1-es az a falikar, a 2-es az az ágyfeletti led, hálószoba, mennyezeti led, stb. Ha össze van keverve, azt mondaná, hogy kit érdekel, de nem, mert azt szigorúan tartanunk kell azt a tervet, ami meg volt adva, és a mi szempontunkból se jó, ha összekeveredik, mert nekünk pont az az extránk, hogy minden szoba ugyanarra a sémára működik. Tehát, hogyha 2 szoba már másképp működik, az nálunk szoftveresen már egy hatalmas fájdalom, hogy le kell kezelnünk a kivételeket. Tehát az, amikor mi átépítettük az 5. emeletet, az nekünk szoftveresen egy hatalmas fejfájást okozott, mert a 4 vagy 5 emeletből, vagy 6 emeletből 5 egyformán működött, egy meg teljesen másképp. Igen. És az automatizációknak meg ugyanannak kell lennie, csak más az eszközök neve is, stb. Tehát, hogy ez, tehát nálunk van itt egy extra, és nekünk nem elég a legvégén kimenni, és felpárosítjuk az eszközöket, hanem a legelején a tervezésnél ott kell lennünk, amikor még a villamos bekötés tervek elkészülnek. Ugye a design is beleszól, hogy a világítás hogy működjön, mi tartozik a welcome light-ba, stb. És utána végig ütnünk kell a vasat, hogy legyen a wifi, mikor lesz wifi, hálózat, IP címek, stb. Itt azért van némi hasonlóság a lakosságival, azért ezt hozzá kell tennem. Tehát, hogy a lépték, a mérték, a volumen más, de az analógia az megvan szerintem. Rendszerintegrátornak, tehát egy project managernek kell lenned, amellett, hogy a saját munkádat végzed, mert hogyha az nincs meg ez az integráció, akkor nincs meg az automatizálás, meg a szoftver mögötte. Csak annyi, hogy amit a Gyula mondott most előbb, hogy ez a rengeteg tesztelés meg. Tehát ezt úgy képzeljétek el, vagy úgy képzeljék el a hallgatók, hogy
ezt mint hogyha egy Excel-t képzelnétek el, egy 100x36-os táblázatot. De tényleg, tehát nem tudok más mondani, mert 36 különböző dolgot kell letesztelni. Egy szobában, amiben van egy ágy, egy tévé, egy hűtő, meg egy fürdőszoba. Jó, tehát 36 különböző dolog 100 szobára. Tehát hogy ez egy rohadt nagy jegyzőkönyv tulajdonképpen. És hát nyilván elsőre nem szokott hibátlan szoba lenni. Azt meg is szoktuk jegyezni, hogy itt van egy hibátlan szoba, milyen ritka. És ez azért van, mert nem azért, mert rosszul csinálnak valamit, hanem azért, mert ez egy komplex probléma, egy komplex feladat. Van elkötés, rosszul van megblankolva. Volt egy ilyen, hogy a hőmérő, ugye a hőmérő, ami a törölköző szállítóhoz van, sima tokozott Dallas hőmérőről beszélünk, és Smart Implanttal dolgozunk fel az adatot. És egy vagon keresztül van ez a kettő egymáshoz dolgozva, egy sima 2x8-as csatos vagó, és bizony nem lett jól megblankolva a hőmérő. És hát persze nem működött. És tehát ez egy tök apró valami, de ugye erre mikor mi rájöttünk, akkor ugye azt jeleznünk kellett a villanyszerőknek, hogy akkor most végig kéne menni az összes szobán, újra blankolni. És tehát, hogy hát azért ez meló. Tehát. Meg a csatos vagó, ugye mindenki azt gondolja, hogy bedugott tökig a izét, rácsattintod, és a végén fog. De nem, mert a közepén fog. Igen. Tehát ha bedugták tökig, akkor pont nem volt jó, mert a szigetelésre csattant. Igen. Úgyhogy ezek az apróságok, ezek ilyen finomságok, amik azért... Csak ugye ezt, amikor beköti egy villanyszerelő, ő azt most nem látja, el lehet neki mondani, hogy multiméterrel néz rá, mér kapacitást, meg feszültséget rajta, ugye, de tehát ő se úgy van vele, hogy ez az ő feladata. Tehát ez teljesen rendben van, csak ugye nekünk ez így extra dolog, hogy ezeket át kell néznünk, és mindent le kell ellenőriznünk, és akkor megmérjük, hogy mondjuk a kapacitás jó az adatvezetékek között, a feszültség kimegy az eszközre, király, de akkor a párosítás után látjuk-e az eszközön. Tehát, hogy ott még van egy következő lépés. Hát, meg hogy releváns értéket látunk el. Mert ugye az egy dolog, hogy látunk egy hőmérsékletet, de ugye hogy azért olyanban is belefutottam már. Hogy ugye ilyenkor kell egy kéziteszt, kezedbe veszed, ráfújsz, stb. Látod, hogy emelkedik a hőmérséklet, akkor király. Mert ugye, hogy még nincs víz a törölköző. Nem voltak feltöltve ugye törölköző. Tehát, hogy itt azért nagyon sok dologban rögtönözni kell, hogy teszteljük le, és akkor még nem is beszéltünk az automatizációk teszteléséről, amik meg úgyis majd a végén derülnek ki, hogy mire lesz szükség pontosan. Tehát itt van mit még optimalizálni, nem azt mondom. Szerintem egész jól megugortuk ezeket a kihívásokat, de látszik, hogy van még hova fejlődni ebben. Viszont amit én hoznék, hogy pozitív a hotelnél, egyben negatív is, de egy végfelhasználóhoz képest az, hogy itt azért a dolgok azok mennek. Tehát itt nincs olyan, hogy egy év csúszás, mert nincs ember. Nincsen susmus. Tehát itt nincs. Tehát, hogy itt a generálós azt csinálja, mert a hotel presszúrálja, a hotel minket presszúrál, amikor bajok voltak a relénkkel, és akkor takarították van szolgákat, mondták, hogy nincs lámpa a szobákba, stb. Tehát, hogy akkor elővesznek minket is, hogy ugye ez akadályozza az egész hotel átadását, de emiatt ugye kicsi stresszes a vége, nyilvánvalóan, mert összesűrűsödik, hogyha van baj, ha nem sikerül az ütemtervnek megfelelően haladni, de cserében nagyjából kalkulálható, hogy ez ilyen elkezdődik mondjuk tavaly év novemberébe, és mondjuk április-március végére ennek meg kell lennie. Tehát a főszezonra ezeknek már kiadva kell lennie a szobáknak. Történt valami a kamerával, de most már visszaállt. Nem tudom. Szellemek járnak. Elfogyott az SD kártya, biztos. Ajjaj, most már nem leszünk felvéve. Úgyhogy igen, tehát hogy, amit a Gyula mond, hogy erre reflektáljak, hogy így lesz a sok negyed évből órák a végére, amikor már tényleg órákon múlik az, hogy mindenki elégedett legyen mindennel, és mindenki ugye egy viszonylag jó szájízzel tudja otthagyni az átadás pillanatát. Csak azért, hogy vannak pozitív példák is, hogy egy másik hotelban, abban a spa hotelban, ahol amit említettem, hogy ugye van redőnyvezérlés, 33 szoba, 4-en felvonultunk, és egy éjszaka alatt lenyomtuk az egészet. Tehát, hogy azért ennek van, tehát, hogy ha megfelelően tudjuk ezt optimalizálni, nyilván mindig lehet, de hogy van ebben még mindig potenciál, akkor az alap
jegyzőkönyvezést, feltanítást, tehát az alapszoftveres, itt nem az automatizációkról beszélek, ez csak az alapszoftveres rész, azért egy belátható mennyiségű munkával megoldható, hiszen ugye ugyanarra a kaptafára megy mindegyik, tehát egy ponton már nagyon mechanikussá tud válni ez a dolog. Nyilván de alaposnak kell lenni, mert hát ugye igen. Sok szoba, tehát ha csak egy nevezéktant elrontjuk, akkor utána az nagyon fájdalmas. Borul az egész. Jó, nekem még kérdésem van, igazából az üzemeltetés része az izgalmas utána, mert megvalósítottátok, átadtátok, működik. Az üzemeltetés mit érzékel ebből? Tehát, hogy hol jelentkezik nekik a plusz, mi a szívfájdalmuk ilyenkor? Akkor kezdek meg én, jó? És akkor utána majd Gyula még tud rá reflektálni. Az üzemeltetésnek én azt látom, hogy első körben mindig egy ilyen szkeptikus hozzáállás van. Miért kell ez nekem? Jó ez nekem? Mire fogom én ezt használni? Tehát ezek a kérdések úgy rendszerint, már nagyjából tudom, hogy mikor melyik kérdést fogják feltenni, és úgy nagyjából meg is vannak a standard válaszok. És akkor ugye egy jó órás beszélgetés után hogy elkezdenek ugye rájönni, hogy aha, jó, tehát akkor én látok egy felületet, amin keresztül én mindent látok, tehát egy egységes, holisztikus képet kapok arról, hogy mi van a szobákban, amiket amúgy nekem kell karbantartani. Ja, hogyha felhív engem a vendég, hogy probléma van, de én meg tudom mondani a gép előtt ülve, hogy amúgy ez nem probléma, csak csukd már be az ajtót, vagy mit tudom én, nekem ezek jó dolgok. Tehát, hogy ugye onnan indulunk, hogy monitorozás. Ezt látja ugye az üzemeltető, illetve akinek megfelelő jogosultsága van, ugye vezérelni is tudja, kézi vezérlésre tudja indítani, leállítani a különböző eszközöket. Ez egyik, ami nagyon jellemző szokott lenni. A másik, hogy kell azért idő, mire megértik, hogy ezek az automatizmusok hogyan működnek. Tehát, hogy ugye erről már sokszor beszélgettünk így vagy úgy, hogy ugye van ez tehát az alapvető logikai gondolkodás, ugye ez a matematikai logikai gondolkodás, az és vagy, de, tehát hogy ezek a kulcsszavak, amikkel ugye össze lehet rakni egy automatizmust, ezt azért úgy el kell mélyíteni. Tehát ez nem egyértelmű, és ez semmi probléma nincs ezzel, csak erre időt és energiát kell szánni. És amikor ezt megértik, akkor onnantól kezdve viszont azonnal jönnek az izgalmasabbnál izgalmasabb ötletek, amiből persze ott nekünk késznek kell lenni, mert sokszor kicsit extremitásban megy a történet. Én azt gondolom, hogy nekünk nagyon fontos, ahogy előbb is említettem, szuper fontos az, hogy mi az üzemeltetésre egy jó, egészséges kapcsolatot. Tehát most picit eltekintve a technikai résztől, és inkább a projektmenedzsment és így az üzleti részt nézve, nagyon fontos, hogy egy jó kommunikáció, egy jó kapcsolatunk legyen, mert végeredményben ők az elsődleges felhasználói a rendszerünknek jelenleg. Igen, és ami jól tükrözi, hogy most, amikor volt ez a nagy szerver leállásunk, akkor az előző pilotban lévő 51 szobát is át kellett emelnünk az új rendszerbe, az új felület alá, és másnap egyből kerestek, hogy hova tűnt a régi 51 szoba, nem látják a felületen, és sűrű elnézések között mondtam nekik, hogy dolgozunk rajta, jelenleg mi üzemeltetünk teljes mértékben, bármi problémájuk van, nyugodtan szóljanak, és a jövő héten ezt szeretnénk lekerekíteni, addigra elkészült teljes mértékben az új felület, ahol már az összes szoba ott lesz, minden szállodához, jelszóval védve, stb. És az a tanulság, hogy nagyon hasznos volt nekik. Tehát még nem is azt mondom, hogy nagyon beleavatkoztak, de legalább rá tudnak nézni a szobára, tehát beszól a vendég, hogy meleg van, hideg van, rá tud nézni, látja a hőmérsékletet, szól a vendég, hogy nincs áram a dugajba, véletlenül le lett nyomva valahogy, akkor ő ott föl tudja kapcsolni, és utána elég csak visszatelefonálni a recepcióra, hogy most nézzék meg, hogy jó-e, és ha még nem, akkor csak akkor megy fel. És azért egy ilyen nagyobb hotelbe, én beszélgetek sűrűn a műszakosokkal, nagyon sok effort elmegy már csak abba, hogy az elsőről a hatodikra, és utána vissza a -1-re. A méterekben elmegy. A méterekben elmegy, és ugye ilyenkor által tolja azt a kocsiját, ami rajta van, az összes szerszám, stb. Plusz ami még ugye, hogy a fancoil, ugye az egy nagyon kritikus eszköz ebben az egészben, és pont a múltkor beszéltem műszakkal, és mondta, hogy tudja, hogy nem a mi problémánk, de hogy valamint nem korrekt a fancoil-lal, mert van egy 18 fokos levegő befúvás, de ugye a hideg vízzel ezt még tovább tudja hűteni ilyen 12 fokos levegőre, ha arról van szó. Viszont megnyitja a szelepet, ő látja is, hogy a fancoil termosztát megnyitja a szelepet,
de nem jön a hideg víz. És akkor együtt ott nyomoztuk, hogy mi van, tehát én azért leellenőriztem, hogy a vezérlés oldaláról tényleg kinyit az a szelep, tényleg kiadja jól a jelet a termosztát, stb. Ezeket úgy láttuk, hogy tényleg minden okés, és onnantól a rendszerbe, ugye az már a gépészeti rendszer, hogy a hideg víz miért nem jut el abba a csőbe, ne adj Isten, víz, levegő van benne, stb. De hogy mi próbálunk ugye információt adni, és ezt ugye lehetne a jövőbe bővíteni, hogy hőmérsékletszenzor a befolyó vízre, az elmenő vízre, és akkor ugye meg tudnánk mondani ott távolról is, hogy na itt baj van. Mozog-e, nem mozog-e, így nem van, mozog, stb. Ezek mindenképp olyan dolgok, amiket el tudunk vinni a hotelnek, mert látjuk, hogy ennek van értelme, hiszen ez nekik egy probléma, és én ilyen proaktívan szoktam a booking.com-on nézegetni a review-kat. Egy ok, hogy van-e ok, ami miatt készülnöm kell, hogy valami elér hozzánk, 2 pedig, hogy lássuk, hogy a vendégeknek mi számít, és a klímára nagyon sokszor szoktak panaszkodni, hogyha az nem jól működik, meg nyilván zaj, stb. De ezeken tudunk segíteni. Tehát zajon kevésbé, de mondjuk egy ilyen klímavezérlés monitorozásába rendkívül. És itt nem is a központi rendszer, mert arra van a hotelnek rendszer. Nem lokális. De hogy a kis szobáknál mi a probléma, mert ugye a vendéget az érinti. Abszolút. Hát jó körül jártuk szerintem. Gazdagon. Majd várlak benneteket vissza fél éven belül, akkor majd tapasztalatokról meg így van. Reméljük még 800 szobával, vagy 1000-rel, vagy hát fél éven belül még nem biztos, de jövő ilyenkor reméljük, hogy még több szobával, fél éven belül pedig ugye felvértezve, amikor ténylegesen skáláznunk kellett az üzemeltetés részét is. No, ez egy izgalmas beszélgetés lesz, még várlak benneteket vissza Köszönjük szeretettel, szépen. És köszönöm szépen, hogy itt Péter. voltatok. Kedves hallgatóink, az elhangzottakkal kapcsolatban természetesen meg fogjátok találni a Jabune Solution-nek a jabunehome.hu-s címét, úgyhogy meg fogjátok találni a pontos elérhetőségüket, illetve hogyha véletlenül hotelt üzemeltetnétek, akkor természetesen nagyon szívesen összekötlek a fiúkkal, benneteket, írjatok, keresetek minket, és akkor ez is működik. Arra kérlek benneteket, hogy látogassatok el az Okos Otthon Telepítek Facebook csoportba, ahol a videós tartalmat is megtaláljátok ehhez és az egyéb műsorokhoz is, illetve oda rakjuk föl minden esetben a kapcsolódó anyagokat is. Legyél tagja Okos Otthon telepítői közösségünknek, és tartsatok velünk a legközelebbi adásban is. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, sziasztok! Sziasztok! Hellóztok!